Hát sziasztok! Itt egy napi vlogban, sokan kértétek. Maradjunk ennyiben, hogy ígértem én is nektek egy napi vlogot. Ez egy picit ilyen másabb napi vlog lesz, mert nem napi vlog lesz, ugyanis több hét videóit láthatjátok ebben a videóban, csak a bejelentkezés lesz most így utólag, mert hogy kaptam pár ilyen kommentet, hogy ott voltunk Szilvásváradon és nem csináltam vlogot. Nos, akartam csinálni vlogot, mert egyébként úgy lett volna, hogy megint ránk jött az, hogy menni akarunk valahova, és 2 vagy 3 éjszakára lefoglalunk egy szállást, kinéztük a szállást, és aztán megint számvetettünk, ugye itt van az iskolakezdés, autócsere volt, én is autót akarok cserélni, vannak egyéb költségek, és úgy döntöttünk, hogy akkor nem alszunk ott 2 éjszakát és 3 napot, hanem akkor megyünk egy napra kirándulni, és mivel tudjátok, azért innen elég messze van bármi is, azt a maradék pár órát, amit ott töltöttünk, nem akartam videózással tölteni, főleg úgy, hogy felmentünk az Ősemberbarlangba, tehát örültem, hogy egyszerűen túlélem azt a napot, tehát baromira elfáradtunk. Ugye itt minden egysíkú, ott meg minden felfele ment, szóval nem emlékeztem, hogy ennyire durva lett volna, mert eddig akárhányszor voltunk, vonattal mentünk fel, viszont a vonat csak 45 perc múlva lett volna, és így, hát jó, akkor induljunk el az Ősemberbarlang felé. Na mindegy, szóval a lényeg az, hogy most, amíg én készülődök, kifestem magam, mert hogy egyébként itt nálam augusztus 18 van, éppen hajat mostam, és képzeljétek el, nem tudtam leöblíteni már a hajmaszk után, mert nem volt víz, és néztem a Facebookon, hát igen, nem nagyon görgetem a Facebookot, ma 9-től 11-ig nincs víz a faluban, úgyhogy hát az a helyzet történt, hogy volt még itthon egy 2 literes ásványvíz, és muszáj voltam lemosni a fejemet. Kicsit drága volt ez a hajmosás, most maradjunk annyiban, de legalább kész van, és akkor gyorsan felraktam egy ilyen kis egyszerű sminket, és ma elmegyünk a Lidlbe, úgyhogy lesz egy kis vásárlás is ebben a részben, illetve most fogadjátok szeretettel tőlem az elmúlt hét ilyen kisebb kimozdulásait. Nem tudom, hogy a fürdőbe videóztam-e annyit, hogy ide bele tudjam rakni, mert kb. Így annyit videóztam, amíg elmentünk az öltözőig. Aztán voltunk egyszer a barátnőmnél olasz este, lehet, hogy abból is csak annyi van, ami a Miketettemben volt. Aztán hol voltunk még? Voltunk még Szilvásváradon, ott kb. Ilyen 2 perc videóanyagot tudok nektek mutatni, illetve voltunk falunapon, onnan lesz egy bővebb anyag, viszont Opic Barbie koncertjét le kell némítanom, mert jogdíjas, szóval nem fogjátok hallani, de egyébként nagyon szuper hangja van a csajnak, és utána volt még egy tiszafüredünk, és ha minden jól megy, akkor ezt most megnézitek. Én visszajövök egy Lidl vásárlással, aztán napok múlva megint visszajelentkezek, mert hogy megyünk vendégségbe, úgyhogy így telik nálunk az augusztus. Párom szabadságon volt, van már egy faszautónk, amivel el lehet indulni, úgyhogy mivel a budapesti kirándulásunkat lemondtuk, azért úgy döntöttünk, hogy megyünk még ilyen egynaposra. Most pedig nézzétek meg, mert most már tényleg sok a duma, nézzétek meg az elmúlt 1 hét tulajdonképpen kirándulásait, meg videóit, és jövök vissza hozzátok. Sziasztok, vasárnap délután van, indulunk át barátnőmhoz, aki nemrég jött haza a nyaralásból, és egy olasz estet tart. Lesz pizza, lesz aperol, limoncello, úgyhogy nem tudom, hogy fogok-e ott tudni videózni. Vettünk rákcsákat, rostost, édeset, sósat, úgyhogy ott leszünk ma. Sziasztok, indulunk haza. Nagyon jó volt minden. Mit tettünk, Pimike? Pizzát, grissinit, padlizsánkrémet. 8:30. Sokat nem videóztam, mert beszélgettem a barátnőimmel, úgyhogy találkozunk holnap. Indulunk is az Oceanba, és megnézzük, hogy mi a felhozatal.
Tessék ledolgozni. Hát az kettőtöknek elég lett volna egy távol. Nem felé néz. Igen. Na, igen, neked meg Nagyon jól néz ki. Ezt nem fogod megnyomni. A fagyi le ne essen a vízbe. Meleg. És hogyha beárak a magában? A képeken ez... Nagyon ki van halad. De már egyszerre fotóztatok, nekem még egyszer. Én nem, én videózok. Ez régen olyan volt, hogy nem látszódott alatta a kő, csak a víz, fehér víz látszódott. Hát nem is csináltunk itt fotót, meg semmit. Á? Ale kdo to, ale potom tak opravdu naše. Honnan akarnak gaminálni? Nem, lement a... Mama, itt tettünk ebbe a fenyőbe, majd... Én egyszer nem. És ez már nem emberi. Olyan volt már neki, csak... Tripla, platina lemez, boldog tulajdonosa, YouTube nézettségéről ilyen információkat kaptam, hogy 40 milliónál több dalt hallgattak, 30 millió megtekintés volt, Szenes Iván díjas, Kornai Maria díjas, a Joy Social Media és közösségi média boldog és büszke és sikeres tulajdonosa. Úgyhogy következik Opic Balbi! Igen, de nem baj. Szép napot mindenkinek! Köszönjük egymást egy hatalmas és sikítással! Az első dal, amit hoztam nektek, számomra azt üzeni, jelenti, hogy szerintem mindenkinek fontos az életében, hogy legyen legalább egy ember, akinek a vállán kísírhatja magát, akire mindig számíthat, akivel együtt örül, együtt sír, jóban és rosszban. Nektek van ilyen személy az életetekben? Annyira szélszorú. Ennek örülök, hogyha van, mert a túlélem. Köszönöm.
A következő dal, életem első saját dala, már nem mostani, de én mai napig nem tudom megunni ezt a dalt. A legkedvesebb számomra, és egyben a legnagyobb büszkeségem is. Ugyanis a YouTube-on, a legnagyobb videó megosztó oldalon már átlépte a 40 milliós megtekintést, úgyhogy nagyon szépen köszönöm nektek. Indulhat a dal! És mehet a zene. Este 8 óra indulunk haza. Hát Opic Barbie az brutálisan jó volt, de bár szerintem playback volt amúgy nagyon szépen. Gyönyörű a haja, kivéve a színe amúgy nagyon dús. Úgyhogy nagyon jól éreztük magunkat. Megyünk haza. Na, délután 4-től 8-ig voltunk, még van egy koncert 9-ig, azt megnéztük, annyira nem érdekel, úgyhogy szerintem az idei legjobb falunap volt, idei az eddigi legjobb. A barátnőmmel voltam, Vivike Csuklik, megyünk haza. De azt mondta a néni, hogy nem számít, hogy kiemeljük. Anya, az normális, hogy a papucsomba belemeri a homlokot. Remélem tetszett nektek ez a kirándulós rész, amit bevágtam.
Én közben már ebédelek, Marci 3:11-kor kelt. Ő is ebédel, Vivike evett. Én majd ilyen egyszerű tojásos szendvicset készítettem, paradicsommal, olívaolajjal és bazsalikommal, meg egy kis taljával. És úgy döntöttünk, hogy később megyünk a Lidlbe, ugyanis Marcinak időpontja van a fodrásznál. Mi meg addig Vivikével, mivel vízhiány volt, újra kellett indítani a gépeket, és mi addig megcsináljuk az olvasónapot, mert hogy volt kötelező olvasmány, a téli tücsök meséi, és nem az összest kellett elolvasni, hanem 10 fejezetet, és a hozzátartozó munkafüzetet, ugye meg kellett venni a könyvet, munkafüzetet, azt kell csinálni, és amikor így hazajöttünk Balatonról, nagyon belelendültünk, tényleg így minden másnap csináltuk, aztán bejöttek a dögmelegek, nem csináltuk, és most ott tartunk, hogy oké, és 8 kész van, akkor minden héten, még ezen az utolsó 2 héten egyet, úgyhogy ma megcsináljuk a 9-et. Ez egy ilyen másfél óra, ugye, mert Vivike olvas, végignézzük a kérdéseket, stb. És utána indulunk el a Lidlbe. Írtam már egy listát. Beszedtem a paradicsomot. Most rakok bele, de képzeljétek, vettem egy darab ilyen nagy húsút. Most találtam meg. Ott van 2 hete a hűtőben. Így, hogy nem volt víz, nem nagyon tudtam olyat kitalálni, de nem baj. Már nagyon régóta kívántam a szendvicset, úgyhogy bejelentkezek még ma, nem tudom mikor. Itt van az olvasónapló. 8. fejezetnél jártunk. Most ezt a 9-et fogjuk. Közben Marcinak engedem a vizet, Hajat most megy fodrászhoz. Hát ez ennyi lesz a mai. Okés. Ma beszerzünk egy pár dolgot a Lidlben. Ugye ez úgy van írva, ilyen kis kulisszatitok, a sorok. Tehát ahogy megyünk a sorban, így indulunk a sorba és így vissza. És akkor úgy tudom beszerezni. Na mindegy, úgyhogy állunk is neki csinálni az olvasónaplót. Volt egy ilyen szemüvegem, ezt még Sponziba kaptam, megtaláltam, és Vivikének ugyanilyen az igazi szemüvege, fekete keretes, és azt mondta, hogy anya, akkor menjünk ebbe, hogy ilyen ikertesók legyünk, úgyhogy én ebbe megyek. Látszódik a tükrözés, ja, és csak úgy hallgasson meg, hogy 2 óra 40, tehát Marci volt fodrásznál, megcsináltuk a tücsök téli meséiből a 9-es epizódot, úgyhogy hát ez kékfényszűrős dioptria nélküli. Nagyon-nagyon szeretem ezt a szemüveget. Karakteres, Vivike ott volt, indulunk. Na sziasztok! Kijöttünk a Lidlből, és Vivike fagyizik, és arra gondoltam, hogy addig itt megmutatjuk nektek a cuccokat. Most már leveszem az Iker szemüveget, úgyhogy nézzük is, meg miket vettünk. Na először is, nem tudom mennyit költöttünk, 29.638 forint, jött egy WC papír. Elfújta a szél. Egy mangó marakujászőr, aztán egy ilyen fűszeres steak krumpli, burgonyaszirom, anyának egy kollagénsat, Vivike választott egy ilyen Chio sticlettit, borzasztó a fény amúgy itt, tehát ilyen fél guggolóba vagyok. Szalvéta, egy darab hiányzó füzet, egy farmersonka, egy főt füstölt császár, grillezéshez sertés magyar grillkarbon, ezt a humuszhoz vettem Korpovitex, cicáknak kosida, ide rakjuk külön, lesz itt egy monte, egy kedvenc pesto, egy epres joghurt, hát most így a nagy hosszú hétvégére vásároltunk. Ez az amerikai keks, ezt nagyon szeretik a gyerekek, ez a csokis. Még egy monte, edámi sajt, ez is nagyon jó áron volt most. Penne, chiki chips, 4 darab ilyen lepény, úgyhogy este girosz lesz belőle. Habtejszín és tejszelet. Marcinak egy szikszó limonádé. Szerintem jöhet a másik szatyor. Egy nyugodtan a jégkrémet majd én. 2 laktózmentes tej. Itt van még egy. Ketchup, hugó, tusfürdő, egy söröcske, ez a mexikói, márka limonádé. Káposztát fogok tölteni, ahhoz lesz majd tejföl, iskolába egy folyékony szappan. Nagyon-nagyon régen ettem camembertet, úgyhogy vettem egyet, nem tudom mivel fogom fogyasztani, szerintem szőlővel. Egy pingvin, 2 csomag mozzarella, pizzát akarok majd sütni, még egy pingvin, egy joghurt,
még egy szalvéta zsebkendő, egy levesdünk, van még sok minden. Beadandó ez is, uzsonnázacskó, reszelt sajt, isteni humusz. Barátnőm a múltkor oda-vissza volt érte, nem tudom, látszódom-e, enyhén csípős, ezt fogom menni a korpovit kekszel, ez lesz az egyheti reggeli. Ömlesztett pilos sajt, magvak, ezt magamnak, Nasinak. Mi ez, Vivike? Marakuja. Vettünk egy darab marakuját, 250 forintért, Vivike meg akarja kóstolni, soha nem evett még, úgyhogy majd megkóstolja. Kenyér fagyasztásra, 1 kígyó ubi 400, 2 bio ubi 600, úgyhogy 2 bio ubi jött. Jönnek a főznivalók. 1 kg darált hús, 2x400 g sertéstarja, csirkemelfilé, ebből ma gyroszlepény lesz. Van még itt egy káposzta, töltött káposztának, fokhagyma is, hát mennyi? 2 kg vörös hagyma, és most még gyorsan benézünk a Kikbe, megnézzük a benti cipőt, addig itt láthatjátok a blokkot, úgyhogy jövök így majd vissza. Majd dob ki a pálcát, mert ott már nem lesz. Na, hát sziasztok! Bejelentkezünk, itthon vagyunk már a faluban, bementünk a Kikbe, most így jól vagy, Vike, így nem látszik a fejed. Vettünk a macskáknak jutalomfalatot, Marcinak fehér zoknit, mit vettünk még, Vivike? Egy uzsonnás dobozt, azt megmutatom. Ilyen osztott 1200 forint, és van egy dolog, amit már hetek óta keresünk, ez pedig nem más, mint a varrócenti. Nem őrültem meg, tehát nem akarok varni, hanem nincs otthon ilyen centiméterünk, amivel meg lehetne mérni esetleg a testrészeinket és a hajam hosszát. És a fejembe vettem, hogy na, én venni fogok egy varrócentit, Lidl, Aldi, Kik, hol voltunk még? Rossmann, Jysk, és rengeteg boltba jártunk az elmúlt hetekben, CBA, Coop, itt van egy kis butik, nem árulnak. És eszembe jutott, hogy van itt egy üzletház, ami ilyen mindenes, ilyen műanyag kereskedés, vegyes kereskedés is volt. Úgyhogy vettem egyből 2 is, 285 forint, le fogom mérni a hajamat, mert amikor nagyon hosszú volt, 51 centi volt a fejtetőtől, és valamelyik nap még ezzel a merevvel lemértem, 40 centit mértem, de az szerintem nem valós. Unboxingoljunk is ki. Hát így néz ki. Úristen, nézd csak, Vivi. Úgyhogy vettem 2 is. Megyünk haza. Na képzeljétek el, ezt elmesélem. Hazajövünk, ír barátnőm, nézek be a postaládába. Meglepetés. Hát nem egy varrócenti volt benne, úgyhogy annyira figyelmes, úgyhogy most már van 3 varrócentim. Elbúcsúzok mára, készítem a gyroszlepényt. Pár nap múlva találkozunk ebbe a vlogban, miért alszik el a telefonom. Szép napot kívánok itt a vlog utolsó napján, mert hogy most indítottam egy live-ot, és a csatornatagok úgy döntöttek, hogy nincs nekik szükségük ilyen vendégséges vlogra, meg amúgy sem biztos, hogy tudnék ott videózni, mert soha nem videóztam ott. Ugye említettem, hogy hétvégén megyünk vendégségbe, szóval úgy döntöttem, hogy akkor én most ezt a videót itt lezárom. Éppen tarját párcolok be, különleges módszerrel, és már betöltöttem egy jó nagy adag töltött káposztát, amit a következő 2 napban fogunk enni, ma pedig grillezni fogunk, úgyhogy azzal fogom lezárni ezt a mai részt, és akkor szerintem így kiad egy jó kis vlogot, szerintem jó lesz. Pont itt beszélgettem a csatornatagokkal, egész nyáron nem volt live velük, talán egyszer még volt, mielőtt kezdődött a nyári szünet, de hogy így most jó volt egy kicsit kiadni magamból, úgyhogy baromi szomjas vagyok, ezt még bepácolom. Lesz még grillkolbász, cukkini, vendégek nem lesznek, csak mi 4-en. Idén nem grilleztünk, tehát idén úgy elmaradt itt minden, figyeljetek, bográcsozni egyszer bográcsoztunk, mikor voltak itt a vendégek a gyerekek szülőnapján, se bogrács, se grill. Olyan meleg volt, hogy mindig itt a benti grillben készítettük el a kaját, gyorsabb volt, egyszerűbb, nem izzadtunk annyira talán itt bent, úgyhogy ilyen mustár, fűszer paprika, sóbors, egy kis ropogós csirkefalatok, fokhagyma, ez volt benne, borsó, mondtam, és akkor tulajdonképpen ez most így itt pácolódik, most ide bílerakom, úgy, itt a hús, még ezt rá górom, a saját fűszer, meg öntök rá még szerintem egy kis olajat, úgyhogy ennyi, ezért jelentkeztem be, hogy mindjárt jelentkezek ki. Köszönöm, hogy itt voltatok ebben a videóban, még most majd láthattuk egy pár vágóképet az esti grillezésről. Nem is jelenleg, de én vagyok. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek, még iratkozzatok fel a csatornámra,
Shake. Okés. Úgyhogy nézzétek meg az esti grillezést, hogy milyen lesz, remélem fasza lesz. A következő videón pedig egy vissza a suliba videó, úgyhogy érdemes itt maradni a csatornámon. Puszilok mindenkit, legyen szép napotok. Sziasztok! Lila hagyma, saját koktélparadicsom, kígyóborka, vitamin paprika, só, bors, petrezselyem, olívaolaj, citromlé és keverés. Nincs rajta víz sem egyszer, csak így rakom be a hűtőbe az esti grillhez.